Csipes Tamara ezüstérmes lett. És elrajtol ebben a pillanatban a mezőny, talán Foyt Sári volt az, aki a legjobban kapta a rajtot, illetve a 8-ason Lutz Anna, aki már az előfutamban is kiváló rajtot vett. Ez nem meglepő az ő esetében, nála tényleg a kérdés mindig a táv második fele. Szépen lassan azonban Csipes Tamara tűnik ki fekete hajójával, és ő veszi át a vezetést, Lutz Anna van mellette egyelőre a második helyen, Gazsó Dorka követi őket a harmadikon, és Kozák Danuta Foyt Sárával, illetve lent Kis Blank, Rendesi Eszterrel a legalsó pályán halad együtt. Csipes Tamara továbbra is vezeti a versenyt, majd félhajóval Gazsó Alida Dóra előtt, ahogy elérkezünk féltávhoz, és egyelőre Kozák Danuta a középmezőnyben, de hát Danuta óriási hajrára képes, semmiképp sem szabad leírni őt. Jön az utolsó 200 méter, hamarosan Csipes Tamara simán vezet, és robog az Európa-bajnoki részvétel felé, illetve az olimpiai csapat felé. Gazsó Alida Dóra jön a második helyen, és a harmadik helyen egyelőre Pup Noémi fönt. Kozák Danuta továbbra is az 5., 6. helyen halad. Az biztos, hogy Csipes Tamara meg fogja nyerni ezt a versenyszámot, hiszen nagyon nagy előnye van Gazsó Alida Dórával szemben, aki próbál közelebb jönni, de egyelőre kevés sikerrel. Jön a 3-ason, illetve a 4-esen Tami fölött Foyt Sára is, és Lutz Anna is, és próbál Kozák Danuta is közelebb jönni, és jön is föl a 6-szoros olimpiai bajnok. Nagyon komoly lesz a befutó, az nem kérdés, hogy Csipes Tamara meg fogja nyerni ezt a döntőt, az sem kérdés, hogy Gazsó Alida Dóra lesz a második, a kérdés az, hogy ki lesz a harmadik, illetve a negyedik. Foyt Sára jön be harmadiknak, és talán Lutz Anna a negyedik, és érkezett Csipes Tamara tehát 1.45-5.36-tal győz, Gazsó Alida Dóra a második, és Foyt Sára bejön a harmadik helyre.